Thank you. Thank you very much. It's always a pleasure to be here with my Hungarian and Croatian friends, so thank you for your nice welcome. Mindig nagyszerű az, hogy itt lehetek a magyarországi régióban, és nagyon szépen köszönöm ezt a fogadtatást tőletek. And by the way, Hungary and the South Slavic region is the countries where I have been most the last 20 years. Magyarország, illetve ez a régió az, ahol az elmúlt 20 évben a legtöbb időt eltöltöttem. So it's holding the record from all my 70 countries I was traveling. I was the most time in your countries. A legtöbb alkalommal abból a 70 országból, ahol utaztam, Magyarország a rekord. So thank you for your hospitality. Köszönöm szépen. But let me tell you a little bit about my story at first. Engedjétek meg, hogy először egy picit magamról beszéljek. And then we will also touch the fact that whatever it takes, even after 20 years, you can always relight your fire. Majd később arról fogok beszélni nektek, hogy tök mindegy, hogy hogy az üzletben, vagy mit csinálsz, 20 évvel későbben is újra tudod gyújtani a tüzedet. So I was growing up in communism. A kommunista korszakban nőttem föl. Let me show you the slides. And maybe you remember this situation, the wall between East and West Germany. Lehet, hogy emlékeztek erre a szituációra, Kelet, illetve Nyugat-Németországban. It was holding me back to travel the world, and that was always my dream. Ez a fal volt, ami visszatartott azzal kapcsolatban, hogy a világot tudjam utazni. So I was dreaming about freedom all my life. Az életemben mindig arra álmodoztam, hogy szabad leszek. So sometimes we have to take big steps out of our comfort zone to get what we want. Gyakran nagy lépéseket kell tennünk a komfortzónából ahhoz, hogy elérjük a kitűzött céljainkat. I decided 3 months before the wall came down to escape. Eldöntöttem azt, hogy szeretnék, miután a 3 hónappal később ugye lebontották a berlini nagyfalat. Because I did not know that the wall would come down. Mert nem tudtam, hogy a falat le fogják bontani. I just risked it. Csak rizikóztam. And sometimes we have to do things other people say you are crazy. Néha olyan dolgokat kell csinálni, amikor azt mondják az emberek, hogy te őrült vagy. But out of this situation we can grow the most. De ezekből a szituációkból tudsz a legnagyobbat nőni az életedben. So don't worry if you feel in a situation which is not ideal for you now. Ne aggódj azért, hogy olyan szituációban vagy, ami nem ideális számodra jelen pillanatban. We can always step out of this comfort zone. Mindig kiléphetünk a komfortzónánkból. So 3 months later the wall anyhow came down. 3 hónappal később lebontották a berlini nagyfalat. But I had already 3 months, I've been already in West Germany. De már 3 hónap előtt, hogy én Nyugat-Németországban voltam. I had already a job. Már munkahelyem is volt. So 3 months advantage. Szóval 3 hónap előnyöm volt mindenkivel szemben. You see, every difficult situation has the positive side. Minden nehézségnek van egy pozitív oldala. And then my dreams came true. És majd az álmaim elkezdtek megvalósulni. From 2006 to 2011 I was able to live in Monaco. 2006-tól 2011-ig Monacóban éltem. I was always dreaming of a place where everybody is rich. Mindig arról a helyről álmodoztam, ahol az emberek gazdagok. And this is for sure one of these places. És ez az egyik hely, ahol biztos, hogy gazdag emberek élnek csak. But after 5 years I got bored. 5 évvel később meguntam. Because always the same scenery. Mert minden megszokás volt már. And I wanted to travel and see the world. Hiszen szerettem volna utazni és látni a világot. And from just one bonus check in that time, abban az időben egy bónusz csekkemből I could buy my very first forever car. You can see it here. meg tudtam vásárolni az első Forever autómat, ahogyan látjátok a képen is. And when I walked in this auto salon, amikor besétáltam ebbe a szalomba, I immediately saw this car which I liked. Azonnal megláttam ezt az autót, amit szerettem. And the seller asked me, how do you want to pay? És az eladó megkérdezte, hogy hogyan szeretném fizetni. I said, right here, cash. Azonnal itt készpénz. He thought he will call the police. Azt gondoltam, hogy elkezdi az rendőröket kihívni. He didn't think that a little girl like me can buy this car. Nem gondolta, hogy én ilyen pici lány meg tudom vásárolni ezt az autót. But I proved him wrong. De megmutattam neki, hogy mégiscsak lehet. I paid it. Kifizettem. And I went out with this car. És azonnal ki is vezettem a szalomból. I think he never forget that. Azt gondolom, hogy ezt soha nem fogja elfelejteni. What a joy.
Then I decided to follow one of my best friends and diamond manager, Kim Madsen, who was already living in Dubai. Majd eldöntöttem, hogy az egyik legjobb barátomat, gyémántmenedzser barátomat, Kim Madsent elkezdem követni, és ugye ő akkor már Dubajban élt. Because I felt I have to be in a place where is a lot of international people. Azt éreztem, hogy egy olyan országba kell, hogy éljek, ahol rengeteg nemzetközi ember él. To grow my international business. Ahhoz, hogy a nemzetközi hálózatomat tudjam építeni. And at first I was skeptic, of course. Először persze szkeptikus voltam. Because it's out of Europe. Mert ugye ez nem Európában van. Big time out of comfort zone. Nagyon kiléptem a komfortzónámból. But my friend was there. De a barátom ott volt. And he encouraged me to check it out for a while. És mindig győzködött a Kim, hogy nézzem meg, hogy néz ki Dubaj. And live there with him and his family and just to see if I like it. Éljek ott egy picit velük, a családjával, aztán nézzük meg, hogy hogyan tudok beilleszkedni. And I started to like it there. És elkezdtem szeretni Dubajt. Because 200 different nationalities are living in one city. Több mint 200 különféle nemzetiség él Dubajban. What a potential for international forever business. Micsoda potenciális globális forever üzletet lehet ott felépíteni. They're just all in one place. Mindenki egy helyen van. So, exciting times ahead. Szóval nagyon izgatott voltam. And I got huge inspiration from that city because they have things where are holding the world record. Hatalmas inspirációt kaptam ebbe a városba, hiszen ugye ezeknél világrekordok dőlnek meg folyamatosan. For example, having the only 7-star hotel in the world. Például ugye az egyedüli 7 csillagos szálloda. Or having the tallest building in the world. Vagy a legmagasabb épület a világon. And there was nothing before but desert. És ezelőtt ugye semmi más nem volt, az csak sivatag. It's a special inspiring energy in this town. Ez egy nagyon speciális és inspirációs város a világon. Because they're always thinking bigger than others. Mert mindig nagyobban gondolkodnak, mint mások. And this is what I liked. És ez az, amit én szeretek. And also I need a place to come down. De kellett egy hely számomra, ahol egy kicsit nyugodtan tudok lenni. Where is more nature. Ahol több természet van. And where you really can have good ideas and be in peace there. Ahol békében vagy, és tudod, hogy tudnak az új ötletek jönni. So I bought this house in Austria. Ezért megvásároltam ezt a házat Ausztriában. It's the total opposite to Dubai. Teljesen a másik oldal Dubajhoz képest. But I like both. De imádom mind a kettőt. So special places in different ways. Speciális helyek ugye különböző formában. And actually I'm a German, I'm not Austrian. Én német vagyok, nem osztrák. And in Austria, és Ausztriában the top managers, the most of the top managers are in my business, even I'm a foreigner. Nekem van Ausztriában a legtöbb top menedzserem, még úgy is, hogy külföldinek számítok Isn't that Ausztriában. incredible? Ez nem fantasztikus? So we can go as foreigners Szóval tudunk menni, mint külföldiek, in one country, egy országban, in forever, and just decide to build it up. És csak bemész az országba, és eldöntöd azt, hogy fel akarod építeni az üzletet. And no matter where we come from, és tök mindegy, hogy honnan jöttél, what we did before, mit csináltál előtte, everybody has the same chance. mindenkinek megvan valójában a lehetőség arra, hogy felépítse ezt az üzletet. This is what I like about our business. És ez az, amit én szeretek az üzletünkkel kapcsolatban. So as we work online, we can do it from everywhere in the world. Ahogyan ugye online dolgozunk, ezáltal a világ bármely pontjáról tudunk dolgozni. And thinking about the next trip already. Már most a következő utazásomon gondolkodom. So the last 20 years I was traveling more than 70 countries just with Forever. Az elmúlt 20 évben csak Foreverrel 70 országba utaztam. This is my biggest passion. Ez a legnagyobb szenvedélyem valójában. People always ask me, where do you really live? És az emberek gyakran megkérdezik, hogy te Katrin, hol élsz valójában? I live there where I just get up. Én ott élek, csak ahol felébredek. I like to see the whole world. Szeretem látni a világot. And I'm sure I will complete it with Forever. És biztos vagyok benne, hogy Forever-re be fog mutatni a világot. But of course there are some favorite countries. De persze ott vannak olyan országok, amiket igazán szeretek. When I get asked to speak, I immediately say yes. Amikor megkérdezik, hogy szeretnék-e beszélni, és azonnal igennel válaszolok. And this is your country, so thank you very much. És ez a ti országotok. In Austria, I found time also to write my first book. That is also one of my dream came true. Ausztriában megtaláltam az időt ahhoz, hogy az első könyvemet kiadjam, hiszen ez volt az egyik célom, álmom az életemben.
And sometimes we have to be a little bit crazy Néha egy kicsit őrültnek kell, hogy legyünk, and not do what everybody's doing. és nem azt csinál, amit mindenki más csinál. When I bought this house in Austria, Amikor megvásároltam ezt a házat Ausztriában, I just put in South African furniture. akkor csak dél-afrikai bútorokkal rendeztem be, And my Austrian colleague said, that does not look nice here. akkor a vezetőim azt mondták, hogy ez így nem néz ki egész jól. But it looks good to me. De jó néz ki nekem. So I like South Africa also. Én szeretem Dél-Afrikát. Inside it's South Africa, outside it's Austria. Belül Dél-Afrika, kívül Ausztria. Nem So I'm tökéletes? always in different countries. Szóval mindig más országban vagyok. I love it. Imádom. Some say it looks like a hotel. Néha úgy néz ki, mint egy hotel lenne. Maybe it is. So benefits of our business in network marketing for me is traveling the world, because I was locked in East Germany before and I could not even have a passport. Valójában az előnye az üzletünknek ugye az, hogy utazhatjuk a világot a Foreverrel, hiszen ugye én annó Kelet-Németországban voltam végig. Actually, even in that time we could just travel to Hungary. Abban az időben csak Magyarországra lehetett jönni, sehol máshova. That was the only country which was allowed for East Germans. A kelet-németek csak Magyarországra jöttek, sehol máshova. So trust me, you're the country where I've been most since my childhood. Amióta gyerek vagyok, biztos, hogy Magyarországon voltam életem a legtöbbet. And I'm always coming back. És mindig visszajövök. So isn't that amazing? We can be and work wherever we want to be. Nem csodálatos, hogy bárhol dolgozhatsz, végezheted a feladatodat napi szinten? I call this the total freedom of choice. Ezt én úgy hívom, hogy a totális szabadságnak a választása. Everybody choose what you want to reach within our business. Mindenki választ, hogy mi az, amit el szeretne érni ebben az üzletben. You cannot do that in a traditional job. Ezt egy tradicionális munkahelyen nem tudod megtenni. You cannot do that when you have your own company, because you have to be there. Amikor a saját vállalkozásod van, sem tudod megtenni, hiszen ott kell, hogy legyél fizikálisan. But we can do that with a successful network marketing business with Forever. De meg tudjuk csinálni egy sikeres network marketing céggel, a Foreverrel. So what I always wanted in my life, freedom, I found in Forever. Szóval amit én az életemben akartam, az mindig a szabadság volt, és ez az, amit megtaláltam a Foreverben. And you will also. És te is meg fogod találni. Whatever is important for you. Bármi is fontos számodra. To feel freedom. Ahhoz, hogy a változást, illetve a szabadságot érezd. So it gave me financial freedom. Kötelezettség nélkül tudtam utazni a világot, illetve anyagilag független voltam. And yesterday I hear a sentence which I now believe it's true. We will never die, Sándor Milos said to me. Tegnap egy nagyon jó találkozónk volt a Sándorral, ahol azt mondta a Sándor, hogy mi soha nem halunk meg. Because we're drinking aloe since more than 20 years. Mert aloét iszunk több mint 20 éve. And we will drink another 20 years. És a következő 20 éve is inni fogjuk. So the doctors, they will not understand what's going on with us. Szóval az orvosok nem fogják megérteni, hogy mi történik velünk. We will live forever. Szóval örökké fogunk élni. With a healthy and joyful lifestyle. Egy igazán egészséges és élvezhető életben. And a really peace of mind. És az, hogy nyugodtan tudjuk megélni ezt az életet. No worries. Nem kell aggódnunk. This is why people are happy if they don't have to worry anymore. Ezért boldogak az emberek, hogyha nem kell aggódniuk többet. And of course my big passion, traveling the world. És persze az én nagy szenvedélyem az, hogy a világot tudjam utazni. So on some days I'm in 3 countries. Néha valamikor egy napon 3 országban vagyok. When I visit Victor, amikor meglátogatom Viktort, it's Austria, Slovakia, Hungary. Ausztria, Szlovákia és Magyarországon In vagyok. 1 hour. 1 órán belül. Isn't that amazing? Nem fantasztikus? And there are no borders for our business. És ma már ugye nincsenek határok az üzletünkkel I kapcsolatban. like that a lot. És ez az, amit nagyon szeretek. So on the 4th of July, Július 4-én, oops. Okay. Doesn't show. I started my Forever business. Akkor kezdtem a Forever üzletemet. And I wanted to do this full time. És mindenképpen teljes munkaidőben szerettem I volna didn't want végezni. to have any part-time jobs. I just wanted to have something where I can make money and travel. Nem akartam semmi olyan munkát végezni, ami csak részmunkaidős, hanem pénzt akartam és utazni akartam a világot. And so I decided the first 4 weeks to go full speed, so I don't have to take any other job. Szóval eldöntöttem azt, hogy az első 6 évben teljes gázzal fogok menni, és nem akarok, nincs B-terv.
And after 6 weeks I became manager. 6 héttel később menedzser lettem. Because I wanted so. Azért, mert nagyon akartam. Because I wanted to live this business every single day. Azért, mert ezzel az üzlettel akartam élni. So after 6 weeks in my countries, you have like €2,000 per month as a manager. That's enough to live from that. 6 héttel később, ugye a Németországban, ahol éltem, 2000 eurót kerestem, és ebből a pénzből szépen eléltem abban az időben. What a message is that? Milyen üzenet ez? After 6 weeks we can live from this business and don't have to do anything else. 6 héttel később ebből az üzletből akár élni is tudsz, és nem kell más csinálni, csak ezt az üzletet? No traditional business owner can say that. Nem, nincs olyan vállalkozó, tradicionális vállalkozó, aki azt tudja mondani, hogy ez működik náluk. They need years or centuries to be not have loans from banks anymore. Évek kellenek ahhoz, hogy egy vállalkozás felépítsünk így, és ne felejtjük el mellett a hiteleket is akár. And we just can start, and we don't have any doubts, we don't have any risk, and we can live from this business. Mi csak el tudjuk kezdeni ezt az üzletet, nincs benne rizikónk, nincsen semmi kétségünk, csak csinálni kell, végezni fel a feladatunkat. And I think because I did it like this, my team copied me. Azért, mert én megcsináltam, ezért az én csapatom is lemásolta ezt. I think today I have 85% managers being full-time in my forever business. Az üzletemben több mint 80%-a a menedzsereimnek teljes munkaidőben végzik And magát I'm a proud to Forever-t. say most of them are in East Germany. És nagyon büszke vagyok arra, hogy ezek kelet-németek egyébként. So I could help my people there to have a good life. Szóval tudtam az embereket segíteni abban a régióban, hogy megváltozzon az életük. Because they saw me, of course, as their role model. Mert úgy néztek rám, mint egy rólmodellra. But now they are the role models. De most már ők a rólmodellok. Senior manager I became after 4 months. Senior manager lettem 4 hónappal később, Because I had already 2 friends who wanted to do this. mert volt 2 barátom, aki azt mondta, hogy szeretné ezt az üzletet csinálni. So I was working with them instantly every single day. Szóval dolgoztam velük minden egyes nap. And not just with these two, with always 7 people at the same time. Nem csak ezzel a 2-vel, de mindig dolgoztam 7 új emberrel, At that time, but that was not online. és abban az időben nem volt online. So on 7 days, I was in 7 cities, 7 nap alatt 7 városba kellett, hogy utazzak. building up 7 first-line managers. Ahhoz, hogy 7 első generációs menedzsert felépítsek. So Monday this one, Tuesday this one, and so on. Szóval a 7 minden napján másik városba kellett, hogy legyek. At that time, I could not afford airplane tickets. I was taking the night trains. Abban az időben nem tudtam megengedni azt magamnak, hogy repülőgépjegyet vegyek, inkább vonattal kellett, hogy utazzak. I was building up my team in Vienna. Építettem a csoportomat Bécsben. And there was a conference room in the main station. Egy konferenciaterem volt a központi vasútállomáson. And at 11 p.m. I went to that train, and next morning I wake up in Germany and go to my next future manager. 11 órakor fölébredtem, majd felszálltam a vonatra, és mentem a következő városba. So maybe I'm kind of a gypsy blood or something. Lehet, hogy van bennem egy kis gypsy vér, I don't know. nem tudom, I just like this freedom. csak imádom a szabadságot. And I like many things to see in short times. És szeretem azt, hogy a rövid időn belül sok mindent tudok tapasztalni, So látni. after 7 months I had 5 frontline managers, and I was in forever to drive level 3, which gave me another €800 extra per month. 7 hónappal később soaring manager lettem, illetve chairman's bonus első szintes, plusz megkaptam az autóprogramnak a szintjét is. Another 7 months I became Sapphire manager. 7 hónappal később Zafir manager lettem, And in 2001, Diamond Sapphire. 2001-ben gyémánt Zafir lettem, And in total, after 2.5 years, I became, until now, the fastest diamond in forever since founding of the company. 2002-ben egyedülállóként a világ leggyorsabb gyémánt manager lettem. Because it's not in my blood to wait, I always hurry. Mert nincs benne a véremben az, hogy várjak, hanem mindig menni akarok. I don't know. It's maybe a born sense of urgency inside me. Valószínű, hogy ezzel születtem. So, and when I was there, I thought, and now, it's done, what I do now? És amikor elértem ezt a szintet, akkor kész van, akkor most mi a következő lépés? And I did something very crazy. És egy nagyon őrült dolgot csináltam. It was in Frankfurt at the Global Rally. Frankfurtban volt a Global Rally. Rex gave me a recognition for a diamond manager. Rex elismerte a gyémánt minősülésemet, And he asked me, what is your next goal? és azt kérdezte, hogy na, mi a következő célod? I said, double diamond. Mondtam így, dupla gyémánt.
And when do you want to be double diamond, he asked me. És mikor akarsz dupla gyémánt lenni? I said, okay, in 1 year. Oké, egy évvel később. That was totally crazy. Ez abszolút őrület volt. And after then I thought, what have I said? Most csak gondolkodtam, te jó ég, mit mondtam. But whole Europe was listening. De egész Európa hallgatta a szavaimat. So I had to do it. Szóval muszáj volt, hogy And megcsináljam. also to not disappoint Rex. És nem akartam, hogy a Rex is úgy érező, hogy cserben hagyom. Then I thought, what I can do in 2.5 months, I just have to speed up a bit. I can do in 1 year. Szóval tudtam azt, hogy az idővel sokkal gyorsabban föl tudom pörgetni az üzletemet. But here's the thing. Jöhet a következő. It was already prepared. Elő volt készítve minden. Because while building the diamond business, I had a huge non-manager group. Amikor a gyémánt üzletemet építettem, egy hatalmas non-manageri csapattal dolgoztam már Like akkor. 600 non-manager case credits per month. 600 pontérték havonta non-manageri, 600. And I just had to pick up one after the other from that group and work with them towards manager. Mindig kiválasztottam a vezetőket, akik vezetővé válhatnak majd, és valójában velük dolgoztam folyamatosan. That's maybe a message. Ez lehet, hogy egy üzenet. While we are reaching the goal we are working on now, we are already preparing the next one. Szóval amikor már a céljainkat elérjük, már akkor el kell kezdeni felépíteni a következő céljainknak a helyzetét. So who has huge non-manager groups will always be faster. Szóval, hogyha nagy non-manageri üzleted van, akkor mindig gyorsabb leszel. That's the only secret. Ez az egyedüli titok. So from 2002 to 2003, 2001-től 2003-ig, every single month, minden egyes hónapban, I had 2 first-line managers. minden egyes hónapban 2 új front managerem volt. And there came out in the same cities where I have building up my diamond business. És ők abból a városból jöttek ki, ahol a gyémánt üzletemet felépítettem. So the second round is easier than the first one. Szóval a második kör az sokkal egyszerűbb, mint az első. Because in my first round I was building up this infrastructure and leaders. Mert az első gyémánt üzletemben egy infrastruktúrát építettem fel a vezetőimnek. And now my new prospects, I just put in my leaders groups in all that cities which I have been building up already. És az új jelölteimet mindig beraktam abba a városba, azokhoz a vezetőkhöz, amit előtte már felépítettem abba az infrastruktúrába. So everything is already prepared 12 months before. Szóval 12 hónap előtte minden el volt valójában már készítve. And this answers how this could happen. És ez valójában megválaszolja azt, hogy hogyan tudtam ilyen gyorsan So megcsinálni. if I would have 600 non-manager case credits again by month, Hogyha ismét 600 non-manageri CC-m lennének havonta, I could go triple diamond in 1 year. akkor egy év alatt akár tripla gyémánt is lehetek. No, take it easy. Nem, kicsit lassabban. I have many other things to do in forever. Rengeteg dolgot szeretnék még a Forever-rel For megvalósítani. example, getting my leaders to diamond position Az, hogy a vezetőim gyémántok lehessenek, and give them the same possibilities and lifestyle. és megadni nekik minden lehetőséget, illetve magát az éles stílust. So for the last years I was working very strongly with my team. Az elmúlt években nagyon sok vezetőmmel dolgoztam, And I think they are totally ready now for the next wave of growth. és ők most már teljesen készen állnak arra, hogy az üzleteket egy következő szintre tudjuk And I will növelni. show you some tools later. Néhány dolgot megmutatok nektek később. What Forever also gave me is this amazing 13th month income. Amit a Forever adott valójában, az a 13. havi bevételünk, And even for the 40th anniversary in Dallas, this check, that was outstanding. a 40. évfordulójára a cégnél, ugye ez a fantasztikus csekket kaptam. Actually, I promised to Rex to go level 3 for his anniversary. Megígértem Rexnek, amikor az évforduló lesz, level 3-at fogok megcsinálni. And he know when I promise, I keep my promise. És tudja azt, amikor én megígérek valamit, akkor tartom is az ígéretemet. This is always my motivation to keep my promise. Mindig ez a motivációm, hogy betartsam valójában, amit megígérek az embereknek. And also in Stockholm this year, I had a very high level 2 check. Ebben az évben Stockholmban is egy nagyon magas level 2-es bónuszom It's volt. going on and on in this marketing plan. It's just amazing. Forever has the best marketing plan in the whole world. Ez hihetetlen, ahogyan folytatódik a marketing terven, hiszen ugye Forevernek van a legjobb marketing terve a network marketing Why did világában. I show you all this? Miért mutattam meg mindezt ezek nektek? Because this is your future. Azért, mert ez a ti jövőtök.
I was looking to people when I started who had already these results. Én is néztem azokat az embereket, amiket én elkezdtem, hogy So igenis. it doesn't have to be your sponsor or upline, it can be someone you admire in the forever world. Nem kell, hogy a szponzor legyen, vagy a felső vonal legyen, viszont valakit követni And kell. we have many examples. És rengeteg ilyen példa van. So people ask me why you still work so hard. What is it what still drives you? Szóval az emberek gyakran megkérdezik tőlem, hogy miért dolgozom még mindig, mi az, ami valójában vezet téged. In the first place, it's Rex Mon. Az első az Rex Mon. He's like my father figure. Olyan, mint hogyha az apám lenne. And when I had the chance this January at the Accelerate Week to meet him personally again in his office, És amikor a januárban az Accelerate-en tudtam vele találkozni, I can just say he's the greatest leader I have ever seen. csak azt tudom nektek mondani, hogy a legnagyszerűbb vezető a világnak itt valaha láttam. What a legend. Micsoda legenda. We can be so proud. Mindannyian nagyon büszkék lehetünk. But he's also funny. De egyébként nagyon vicces. He said to me, Azt kérdezte, are you recruiting enough? azt kérdezte tőlem, hogy te I have an eye on your case credits, he said to me. szponzorálsz elég embert, mert figyelem a pontértékeidet. He's very funny. So he's checking on us. Trust me. Szóval vigyázzatok, a Rex az figyel. We make sure that we perform well. Figyeljetek arra, hogy jól tudjunk teljesíteni. So you can imagine after so many years having these checks, it's long time, not about just money anymore. Szóval el tudod képzelni azt, hogy éveken keresztül kapni ezeket a nagy pénzeket, ez már valójában egy szenvedély. And actually I believe if it's just money, it's very poor. Ha csak a pénzért csinál az ember, az nagyon szegény. Rex idea is also not just making money. A Rexnek az ötlete nem csak az, hogy pénzt csináljunk, It's about giving back hanem arról, hogy adjunk vissza. and helping people who cannot help themselves. És azoknak az embereknek segíteni, akik nem tudnak önmagukon segíteni. It's mostly the people who quit who are just driven by making money. Azok az emberek hagyják abba ezt az üzletet, akiket csak a pénz érdekel. Because then when they have the money, they don't know what to go for. Mert amikor megvan a pénzük, akkor nem tudják, hogy mi a következő lépés az üzletben. So make sure it's not just money, it's many other things. Ne legyen csak a pénz a célod, hanem legyen más is mellette. That's why I'm still working. It's not about money. És éppen ezért dolgozok még mindig, mert ez most már nekem nem a pénzről szól, It's about developing myself, hanem arról szól, hogy fejleszem önmagamat, being the best version I can be. hogy a legjobb verzió, önmagam legjobb verzió And lehet. by doing this, inspiring others És ezt végezve, ezeket a feladatokat, másokat inspirálni tudok. and giving back És visszaadni to my team, a csapatomnak, to my friends, a to my barátaimnak, family, a családomnak, to the whole forever world I can speak, és az egész forever világnak, and also to children who cannot help themselves. és azoknak a gyerekeknek, akik nem tudnak önmagukon segíteni. At the end of the day, it's about being proud of what you do, Végül is büszkének, hogy legyél magadra, amit csinálsz. and this will never end. És ennek soha nem lesz vége. That's why I will never stop working. És éppen ezért soha nem fogunk megállni dolgozni. It's not about the money. Ez nem a pénzről szól. It's so much now you don't know what to do with that. Sokszor annyi pénzed van, nem tudsz vele mit csinálni. But there are many projects we can help others. De rengeteg projekt van, ahol tudsz segíteni. Like Rex showed us the way Ahogyan a Rex mutatja az utat nekünk. with Forever Giving. Ahogyan a Forever Giving-el mutatja az utat. So also what drives me is being a good leader and a good example. Jó vezetőnek kell lenni, ezáltal jó példa lesz az emberek számára. And in January 2019, 2019. januárjában I got this amazing invitation to the very first Accelerate Week in Arizona. egy fantasztikus meghívást kaptam, hogy az első Accelerate-en ott tudjak lenni. And at first I wasn't sure if I should go there because they said you just have to be a supervisor. Először nem értettem, hogy ott kell, hogy legyek-e én, mert azt írták, It was quite confusing. hogy szupervájzornak kell, hogy legyél, hogy mehess. Kicsit But össze then voltam I zavarodva. understood. De utána megértettem. You just think back like a supervisor and start from zero again. Szóval csak úgy gondolkozom, mint egy supervisor, és mint hogyha nulláról kezdenéd az egész üzletedet ismét. So January 2019 was my restart, my relighting my fire. 2019. január volt, amikor újra gyújtottam a tüzemet. And maybe I needed to go there and see it in Arizona. Lehet, hogy neked is el kell menni, és meg kell nézni ezt neked Arizonában. The world will always change, A világ mindig változni fog. but you just need to see the possibilities in that changes. Valójában a változásban mindig a lehetőséget kell, hogy keresd és lásd. So if we want change, Szóval, ha változást akarunk, we have to do it. akkor nekünk kell változni.
If it is to be, hogyha akarunk lenni, it is up to me. ez csak rajtunk múlik, hogy kik és mik akarunk lenni. We have the responsibility for ourselves. Mi vagyunk felelősek önmagunkért. If we want to change, we have to be the change. Ha változtatni akarsz, akkor neked kell, hogy a változást tégy, te önmagad. And of course life throws us sometimes some difficult situations. És persze az élet dob néha olyan dolgokat, amelyeket nehéz elintézni. Like each of you, I had them also. Mint nektek is van, nekem is volt. And there also have been some emotional moments where I quite lost my focus. Voltak olyan pillanatok, amikor én is elveszítettem a fókuszt. But then I thought, what example I will be when I let the circumstances ruin us. De akkor arra gondoltam, hogy a körülményeimnek adok teret, így hogyan leszek én a csapatomnak példája, bocsánat. I don't want to go in detail. Nem akarok többet belemenni részletesen. But through my forever work, through my forever business, I found the energy A Forever üzletemben megtaláltam az energiát, to totally black out these problems. az, hogy kizártam ezeket a problémákat, Just have a tunnel view. hogy alagútvízióm legyen, And refocus. és hogy újra fókuszáljak. And this is the power of our mindset. És ez az ereje valójában a gondolkodásmódunknak. And additional the right tools to change things. Megfelelő eszközök ahhoz, hogy meg tudjuk változtatni a gondolkodásunkat. So if it was just about money, I could have given it up easily. Ha csak a pénzről szólt volna ez az egész, akkor már feladtam volna. But it's not about money, it's about what model I am for my team and the forever world. Nem csak a csapatomról szól, hanem arról is, hogy milyen modell vagyok valójában az egész világnak. If I give up, Ha én feladom, they will also give up. akkor ők is föl fogják adni. And this is not a good message. És ez nem egy jó üzenet. So I believe we as leaders, we have to lead by example. Szóval hiszem azt, hogy mi vezetők megfelelő példával kell, hogy vezessünk. So in that last 4 months, Szóval az elmúlt abban a 4 hónapban I turned all my focus and willpower towards akkor minden akaratomat arra fókuszáltam, hogy a munkában jó legyek. and never thinking about failure. És soha nem azon gondolkodom, hogy hogyan bukhatok bele. So that just did not exist in my mindset. Ez számomra lehetetlen volt, hogy valami ne sikerüljön. So no negative energy. I did not allow that to myself. Szóval nem engedtem semmi negatív energiát be az utamba. If we want to be a winner in whatever situation, Ha győztes akarsz lenni bármilyen szituációban, we have to think like a winner. akkor úgy kell gondolkoznod, mint egy győztes. So this is how I started to relight my fire. Szóval így kezdtem el a tüzemet újra gyújtani. This is why I guess you wanted this presentation. Valószínűleg ezért szeretitek volna, hogy itt legyek. Because when we are so many years in this business, Amikor már nagyon régóta benne vagyunk az üzletben, we have to get some new energy from somewhere akkor valahonnan új energiát kell, hogy szerezzünk. by setting new goals. Úgy, hogy új gólokat, célokat tűzünk ki magunk elé. And also just back to the basics, És visszamegyünk az alapokhoz. which means very simple. Ami azt jelenti, ami nagyon egyszerű. Searching for new customers, Az, hogy új vásárlóink legyenek, looking for new people új embereket keresünk, who will recommend me aki majd valójában and my ajánlani fog business engem, offer. illetve magát az üzletet is. That time in Germany and Germany also because it was for Chairman's bonus. Ugye én akkor csak Németországban dolgoztam a Chairman's bónusz miatt. New methods, new methods for recruiting. Új dolgokat kipróbálni ahhoz, hogy jelölteket keressünk, And with these new methods, getting new kind of leaders. és ezekkel az új találmányokkal új embereket találunk. So if we want new business, we have to do new things. Ha új üzletet akarsz és nagyot, akkor új dolgokat kell, hogy csinálj. We will not reach new goals with old things. Az új céljainkat nem fogjuk elérni a régi dolgainkkal. This is a big mistake. Ez egy nagy hiba. And especially for leaders who are many years in this business, Speciálisan azoknak a vezetőknek, akik már évek óta if ebben you az want a üzletben new vannak, growth, hogyha újra szeretnél növekedni, you cannot do the same things like before. akkor nem tudod ugyanazokat a dolgokat csinálni, mint ezelőtt We csináltál. have to do new things. Új dolgokat kell, hogy csinálj. Otherwise, no growth. Egyébként nem lesznek céljaid. So growth is always coming from new team partners. Szóval a növekedés az mindig az új üzletből fog jönni. If you do what you always did, Ha azt csinálod, amit mindig csináltál, you will get the results which you always got. akkor azt az eredményt fogod megkapni, amit mindig akartál.
So I put my head down to work, Szóval lesütöttem a fejemet és elkezdtem dolgozni, and I call it laser focus. és én ezt így hívom, hogy lézerfókusz. Since that time, many people using this word, laser focus. Azóta nagyon sok ember használ lézerfókuszt. It's not just focus, it's laser focused. Ez nem csak fókusz, ez lézerfókusz. Right to the point. Csak oda. So my goal was to not be the victim in that circumstances in 2016 and be a good leader. Szóval 2016-ban nem akartam azt, hogy az az ember legyek, akire nem néznek föl, hanem az az ember akartam lenni, aki tudja vezetni a csapatát. And being the winner over myself in the Forever Global Rally 17 in my country, in Dubai. Győztes akartam lenni, önmaga akartam legyőzni 2012 And Dubájra. just use this 4 months to make it happen and finish with Chairman bonus level 2. És csak azt a 4 hónapot használtam fel arra, hogy a Chairman's bonus be tudjam fejezni. And guess what? És képzeld, mi történt? After being focused on this, Miután fókuszáltam, on the 30th of December 2016, I made it. December 30-án 2016-ban megcsináltam. And it was not about that money on that check. És nem a pénzről szólt, It was about not being the victim, but being the winner. hanem arról szólt, hogy ne áldozat legyek, hanem győztes legyek. And this encouraged me to so much more things. És ez az, ami vezetett engem folyamatosan. Because I could feel my own power. Mert éreztem a saját erőmet. That if the mindset is right, everything can happen. Mert hogyha a gondolkodásmódom jó, akkor bármi megtörténhet. So I also urge you to not give up too early. Szóval elmondom nektek, hogy ne adjátok föl túl It's könnyen. just September. Csak szeptember So van. everything's still possible. Szóval valójában még minden In lehetséges. 4 months you can change the game totally. 4 hónap alatt a teljes játékot meg tudod változtatni. And I finished when it was done. És akkor végeztem, amikor vége volt, nem And not előtte. before. És nem előtte. So never give up too early. Szóval soha ne add fel túl korán. So what we need to know about our industry network marketing. Szóval mit kell tudni magáról a network marketingről, mint iparágról? As in every business, Mint minden üzletben, professional success needs to be well prepared. a sikert azt valójában elő kell készíteni. In network marketing it's about 12 months. A network marketingben ez kb. 12 hónap. Because we do not see the results immediately. Mert nem látjuk az eredményeket azonnal, We see them after. majd csak később. And this is why sometimes people give up too early because they are looking for the results. És ezért adják fel leggyakrabban az emberek az elején, mert nem látják az But eredményeket. if you tell your new recruits that they need to give this business time, Ha elmondod az új embereknek, hogy igenis ennek az üzletnek időt kell adni, they will not be disappointed when they don't have the results immediately. akkor nem lesznek csalódottak, hogy nincsenek eredmények azonnal. So for the smaller progress, we need like 3 to 6 months. Ahhoz, hogy az üzletünk egy picit emelkedjen, kb. 3-6 hónap kell. And for the bigger progress, about 12 months. Ahhoz, hogy nagyobbat tudjunk építeni, kb. 12 hónap kell. This is why we know what in 12 months our business will look like. És ezért tudjuk, hogy mi fog következni az üzletben a következő 12 hónapban. So if we set high goals now, Hogyha magas céljaid vannak, in 12 months we will see the results. akkor 12 hónappal látni fogod az eredményeket. And of course until that we have steps in between. És persze addig a lépéseket meg kell tenni. So out of my personal experience, Szóval a személyes tapasztalataimból, when I changed my mindset in those 4 months in 2016, amikor a gondolkodásmódomat egy kicsit megfordítottam 2016-ban, turning the bad circumstances into positive energy, azokat a rossz körülményeket egy pozitív energiává változtattam. that was the base and the reason for my success in 2017. Ez volt valójában, hogy 2017-ben egy nagyot tudtam So építeni. you see, every difficult situation can have a very great outcome. Szóval hogyan látod, minden olyan nehézség, ami az üzletedben van, egy nagyszerű eredményt tud hozni. So remember, as a leader, we have to do it first, Szóval emlékezz, mi, mint vezetők, nekünk kell először and megcsinálni. then others will follow us. Majd később a többiek jönnek utánunk. We don't need followers, we need other leaders. Nem követőket keresünk, hanem vezetőket. So leaders will always look up to their leader. Szóval a vezetők mindig föl fognak nézni a vezetőre. So we make sure we're leading by good example. Legyél abban biztos, hogy mindig a megfelelő példával fogsz Not vezetni. by talking or showing, Nem csak beszélünk és mutatunk, by doing it. hanem csináljunk. So working the basics again and again, Szóval
csinálva az alapmunkát folyamatosan, is one of the biggest leadership skills in network marketing. ez a legnagyobb vezetői készség, amit meg kell mutatnunk ebben And az that's why üzletben. it's very easy to have a new growth. És éppen ezért nagyon jó megmutatni, és könnyű megmutatni a növekedést. So as I said, bigger results need 12 months preparation. Ahogyan mondtam, ugye ahhoz, hogy nagyobb eredményeink legyenek, 12 hónap előkészület kell hozzá. And I felt totally ready in January 2019, 2019. januárban abszolút készen álltam, ready for the big change. ahhoz, hogy nagy változás legyen, Because in 2018 I was preparing that change. mert 2018-ban elindítottam ezt a változást. So I did everything new. Szóval mindenből újat csináltam. New recruiting tools, Jelöltkereséshez új eszközöket new használok, methods of winning new clients, új üzenet ahhoz, hogy új emberek legyenek az üzletemben, new trainings, új tréning, new coachings, új coaching, a new system where my team can work with. új rendszer, amivel a csapatom tud dolgozni. So everything new. Szóval minden új lett. And I took a professional on my side who is my coach and mentor since 25 years. És ugye van mellettem valaki, aki már 20 éve mentorál engem, aki profi az iparágban, It's Michael Strachowitz. Michael Strachowitz, And we developed a new system. és felépítettünk egy teljesen új rendszert, So it starts with a one-to-one presentation. ami egy 1-1 prezentációval kezdődik. If you wish to, that can be your system too. Ha szeretnéd, akkor ez a te rendszered is lehet akár. And after this one-to-one presentation, there must be an infrastructure where people can take people to a OPP, to a business opportunity meeting. Kell az embereknek egy infrastruktúra ahhoz, hogy az 1-1 után egy üzleti prezentációra vigyék el az embereket. Who wants to work online? Aki online szeretne dolgozni. They have this business presentation as a HD video, Ez egy prezentáció valójában, amit megkaphatnak online is, so they can send it out. amit ki tudnak az embereknek So küldeni. let's say somebody joins on Tuesday. Tessék, nézzük azt, hogy valaki kedden elkezdi az üzletet. Two days later, 2 nappal később, they need to have a fast start training. 2 nappal később meg kell nézni a gyors start tréninget. Latest on the third day. A legkésőbb a 3. napon. We call this the 72 hours rule. Ezt mi a 72 órás szabálynak hívjuk. If it takes too long, Ha túl hosszú ideig húzzák az emberek, they will not start. akkor nem fogják elkezdeni az Even üzletet. they have been at the opportunity meeting. Még akkor sem, hogyha az üzleti So prezentáción we need voltak. to have a speed in the first 72 hours. Szóval az első 72 órában kell, hogy meglegyen a gyorsaság. And help this new recruit to write his list, to do the phone calls, Segítsünk ezeknek az új embereknek, hogy hogyan telefonáljanak, hogyan írják meg a névlistájukat, and to learn how to invite to the next business presentation. és az, hogy megtanulják azt, hogy hogyan kell az embereket meghívni a következő üzleti prezentációra. This has to happen within 1 week. Ennek 1 hét alatt kell, hogy megtörténjen. This is the way how you can build up momentum in every single city, Ez az útja valójában az, hogy hogyan tudsz egy momentumot felépíteni bármelyik városban. in every language. Minden nyelven. But it has to be the same systematic. Mindenhol ugyanazt a rendszert kell használni. So he learned in his first 3 days how to bring new prospects to our business presentation. Szóval akivel elkezdtem együtt dolgozni, az első 3 napban ugye megtanulta azt, hogy hogyan kell embereket az üzleti prezentációra hozni. And for his new prospect, the cycle starts again. És valójában az új embernek ugyanez a kör fog elindulni. And of course, there have been people who said no at the business presentation. És persze majd lesz az, amikor az emberek azt mondják, hogy nem az üzleti prezentáción, We have to give them something és ezeknek az embereknek is adni kell to valamit. not lose them. Azért, hogy ne veszítsük el őket. So there has to be a product presentation where we can put them on as customers. Szóval ezért kell, hogy egy termékprezentáció legyen, ahol be tudjuk ezeket az embereket rakni. So every no to the business is a yes to the product, Minden egyes nem az üzletre, az egy igen a termékre. which explains where the customers are coming from. Ami valójában megmagyarázza azt, hogy honnan jönnek valójában If you a have vendégek. 5 people, Ha 5 ember van, 1 will join egy csatlakozni fog, and 4 will say no. és 4 azt mondja, hogy nem. And these 4 people can become our customers. És ez a 4 ember lehet valójában a mi. So therefore your non-manager group can grow with both parts. Ezáltal a non-manageri CC tudnak növekedni folyamatosan. And maybe after this prospect has been at the product presentation, Lehet, hogy később majd ez a jelölt ugye egy termékbemutatón lesz, he changed his mind majd azt mondja, hogy változtatok a and now he gondolkodásmódomon, wants to start the business. és el akarja kezdeni az üzletet. So you see, we didn't lose him. Szóval látva azt, hogy nem veszítettük el az embert. But there have to be an infrastructure in place where you can put those people in.
De ezért kell, hogy infrastruktúra legyen az üzletedben, hogy ne veszítsük el az embereket. So now this one who went to the business presentation, then to the product presentation, now he comes to the fast start. Szóval az ember, aki elment az üzleti prezentációra, majd ugye megnézte a terméket, most már ott van a gyors start tréningünkön. So the same after a one-to-one. When somebody says no, Szóval az ember, aki az egy prezentáció után azt mondja, hogy nem, you put them in the same product presentation, berakod az embereket ugyanerre a termékprezentációra. which is a presentation where the whole team can bring customers and prospects who said no. Ami a prezentáció valójában, ahonnan az egész csapat tudja hozni az embereket, akik azt mondták, hogy nem. Massively many new clients. Nagyon-nagyon meg tudja növelni az új emberek számát. Because if you recruit, Mert hogyha keresed a jelölteket, you get 4 no's, akkor megkapod a 4 nemet. it's 4 new customers. Ez azt jelenti, hogy 4 új termék felvásárlód van. And maybe later they get it and they also can become a distributor. Majd lehet, hogy később megértik, és ők is akár disztribútorok lehetnek. So this I call the small duplicatable cycle. Én ezt úgy hívom, hogy pici duplikációs kör. And then we have the huge duplicatable cycle, which is creating leadership. Persze van egy másik oldal is, ahol már a vezetőknek beszélünk. And this is when the people who started És ez, amikor az emberek már elkezdték, get the right professional education to become a professional network marketer. ahol megkapják valójában azt a profi képzést, hogy igazán ők is profik legyenek magában a network marketingben. So for the moment in German language, Szóval jelen pillanatban német nyelven, but I will duplicate that now in different countries and languages. de most már a rendszeremet minden más országban duplikálni fogom. Michael Strachowitz and me, we founded the first network marketing academy with a certification. Mihály Strachowitz-szel megalapítottuk azt, hogy valójában network marketing certifikációt kaphatnak az emberek. So it's 6 parts. Ez 6 részből áll. And at the end they get a certificate where they can see, which they can show to their prospects. A végén 6 héttel később ugye egy certifikációt kapnak, amit meg tudnak mutatni a jelöltjeiknek. This is a new profession. Ez egy új profession. It's a professional profession. Ez egy profi profession. So there they learn what to do and to succeed as professional network marketers. Ott megtanulnak mindent, és ezáltal hogy ők is profik tudnak lenni a network marketing iparágban. And it's a train-to-trainer system. Ez valójában a trainer rendszer. That means everybody who got this certification can now train the same to his team. Szóval azok az emberek, akik megkapták ezt a certifikációt, ők is tudják ezt duplikálni az üzletükbe. This is how we train them the right things and how we duplicate leadership. Ez az az út, ahogyan tréningelem az embereket, és így van valójában a duplikáció az üzletünkben. So this new system was in place beginning of this year. Szóval ezt az új rendszert összeraktuk az év elején, That's why I knew és éppen ezért tudtam. that I'm on the turning point. Épp ezért éreztem azt, hogy a fordulóponton vagyok. So therefore I was very much looking forward that the first Accelerate Week was in January. Éppen ezért nagyon vártam az első Accelerate-et januárban, And I just wanted to manifest my decision there. és valójában csak azt akartam, hogy igenis jó döntést hozok. I can tell you it was amazing days with Greg, Rex and all the vice presidents. Fantasztikus napokat töltöttünk el a Greggel, Rexel, tényleg fantasztikus volt. Very personal. Nagyon személyes volt. I've never seen such an event. Soha nem voltam ilyen helyen vagy találkozón. I think they created a very special new idea. Én azt gondolom, hogy ez egy nagyon speciális új ötlet tőlük. What's the secret of a good leader? Mi a titok ahhoz, hogy az ember jó vezető legyen? To never stop learning and stay coachable. Az, hogy soha ne áll meg tanulni, illetve legyél tanítható. So knowing this, Tudván ezt, we launched several new tools for the success of our teams. ezért rengeteg új dolgot elindítottunk az üzletünkben, új eszközöket használunk. As you maybe have seen me filming the last days, we are producing much more videos right now. Lehet, hogy láttátok az elmúlt napokban, hogy rengeteget filmeztünk és újabb videókat fogunk kihozni, Because video marketing is the number one in marketing now. mert a videó marketing valójában az első a marketingben most már. So this Network Marketing Academy I was mentioning Amiről beszéltem a Network Marketing Akadémiáról, brought out about 60 to 80 trained trainers, körülbelül 60-80 olyan ember van már, aki tud tréningelni, and they are on it now, és most már ők is csinálják. starting with this year. És ez így kezdték el ebben az évben. I know it's going to be an amazing growth. És tudom, hogy ez fantasztikus növekedést fog tudni hozni. How do I know it? Hogyan tudom ezt? Because it was prepared since 12 months. Azért, mert előkészítettem 12 I'm hónappal not saying előtte. that out of the blue. Ezt nem csak így mondom,
I like to be prepared. Én nagyon szeretem azt, hogy föl tudok So I készülni know valamire. it. Szóval tudom. It's not just a guess. Ez nem csak egy ötlet, hanem ez egy tény. So my goal was to build a total different leadership in a new generation of leaders. Az én ötletem az volt, hogy egy teljesen új leadershipet építsek föl, illetve új vezetőim legyenek. And I became inspired by the Accelerate Week. És egy hatalmas inspirációt kaptam az Accelerate héten. And I'm very much looking forward to duplicate that in November now in my very first Accelerate Day. És nagyon várom azt, hogy ugyanez le tudjam másolni a legelső Accelerate napomon. And we have a very inspiring project going on. Egy nagyon inspirációs projektünk van jelen pillanatban. To put the offline and online world together under one roof. A célunk az az, hogy valójában az offline, illetve az online világot egy tető alá tudjuk hozni. So thanks to Victor and his patience. Köszönöm szépen Egyed Victor Agency-nek, With ügynökségnek. me being a dinosaur in offline marketing. Én az, aki egy dinoszaurusz vagyok. He managed it so that I understand online marketing now. Megtanította nekem, hogy hogyan kell az online marketinget használni. So if I can do it, everybody can do it. Ha én meg tudom csinálni, mindenki meg tudja csinálni. I want to take the chance to thank you, Victor. Meg szeretném köszönni Viktornak. Köszönöm. My Facebook looks amazing. Én azt gondolom, hogy a Facebookom csodálatos. Thanks to your coachings. Köszönöm. So, and also, I saw in that Accelerate Week that the company totally focuses on Eagle managers. Láttam azt, hogy a cég az Accelerate héten abszolút az Eagle Manageri programra fókuszál. This is where Greg sees the highest potential. Ez az, ahol valójában Greg a legnagyobb potenciált látja. So we should do also. Szóval nekünk is ezt kell csinálni. So I created already my first in February and will do my second Eagle Manager Academy in Germany and Austria in November. Létrehoztam azt, hogy egy Eagle Manageri programom legyen, amit valójában Németországban, Ausztriában lesz majd. And again, we will do it together, online and offline, under one roof with Victor and Susanna. És ezt Viktor és Susanával együtt fogjuk csinálni egy tető alatt. And you can see something. És valamit látsz. We are not upline or downline. Ahogyan látod, mi nem alsó vonal, felső vonal vagyunk. But we are one forever family. We are inspiring each other. Mi egy forever család vagyunk, és inspiráljuk egymást. And we grow on each other. És egymás mellett növünk. And this is the energy you have to find around you. És ez az energia, amit neked is meg kell találnod So magad körül. both parties can grow. Szóval mind a ketten nőni tudnak. And I know some amazing results will come out of this project. És tudom azt, hogy ebből a projektből fantasztikus eredményeink lesznek. So when we want to have a new growth, we have to think bigger than ever before. Szóval amikor újat szeretnél, akkor teljesen másképp kell, hogy gondolkodjál. But what I often still see Amit gyakran látok, is people just doing the minimum instead of the maximum. azt, hogy az emberek csak a minimumot csinálják, és nem a maximumot. They just do as much to get the bonus. Csak annyit csinálnak, hogy megkapják a bónuszokat. So 12.00 case credits on the 31st. A hónap végén, 31-én 12.00 CC fog bemenni. Shame on them. Szégyeljek el magukat. This is not how leaders react. Az vezetőknek nem így kell dolgozni. Same with the 4CC. Ugyanez a 4CC-vel. So if you think in minimum, your growth will be a minimum growth. Hogyha minimumban gondolkodol, akkor a növekedésed is minimum If you lesz. want to change something, Ha változtatni akarsz valamit, we should do it ourselves. akkor nekünk kell először megtennünk. Have the 4 and 12 and any other qualification ready on the 10th of the month. Az, hogy a 4, a 12 CC a hónap 10-én meglegyen, And show that to our team és mutassuk meg ezt a csapatunknak, that we did that. hogy mi ezt megcsináltuk. Fortunately for our Germany has a list every 10th of the month. Szerencsére a német Forevernek van egy ilyen listája minden hónapban, Where you can see everybody who is active on the 10th. amit látod, hogy ugye hónap 10-énél aktívak voltak-e vagy sem. It's not enough people yet on that list. És nincs elég ember ezen a listán. So the growth is not coming from thinking minimum. Szóval a növekedés az nem onnan jön, hogy minimálisan gondolkodsz. We need to aim higher than ever before and think in maximum. Hogyha maximumot akarsz, akkor teljesen másképp kell, hogy gondolkodj. Because what happens when you think just in minimum? Mert mi történik, amikor csak a minimumon gondolkodol? Your chances to succeed is just 50-50. A lehetőséget ahhoz, hogy sikeres legyél, kb. 50-50. It's a really poor attitude. Ez egy nagyon rossz attitűd.
And failing can be expected. És az, hogy belebukjál, ez teljesen normális. And that sums up month by month. És amikor ez multiplálódik hónapról hónapra, And then end of the year you have to fight for the results. és akkor év végén harcolnunk kell az eredményekért. That's why many people fail, because they worked minimum instead of maximum. Éppen ezért nagyon sok ember belebukik, hiszen nem a maximumra fókuszáltak, hanem a minimumra. But it's easy to change. De nagyon könnyű változtatni. Next week a new month start. A következő hónap, következő hét. So if you and your team members are active until the 10th, Szóval, hogyha te és a csapatod a 10-ig már I aktívak, promise you after 3 months, megígérem neked, hogy 3 hónappal később you can see already a different growth. abszolút látni fogsz egy másfél növekedést az üzletedben. So what's my advice so far? Szóval, mi az én tanácsom számotokra? That the business year has to be planned ahead. Szóval a bizniszt, az üzletet valójában meg kell tervezni előre. We need to have discipline, Fegyelmesnek kell legyünk, put in hard work, bele kell tenni a kemény munkát, and continuously and persistency. és folyamatosnak kitartanak kell legyünk. And we do it as a team. És csapatban dolgozunk. We help our future leaders, our next generation of leaders with 2-by-1 meetings. Segítjük azokat az embereket, a következő vezetőink a 2x1-ben támogatjuk a Or Zoom munkájukat. conferences. Sorry? Or Zoom conferences. Vagy például a Zoom konferenciákon keresztül. So when we've done our job until the 10th, then there are 20 days left to support the team. Szóval, hogyha az első 10 napban már 4 CC és 12 CCC aktív vagy, akkor a következő 20 nap már ott áll a te üzletednek a felépítésére. This is how you can support your team the most. És így tudod a csapatodra legjobban támogatni. Finish everything on the 10th, and then you have 20 days for your team. Befejezem minden 10-én, és 20 napod van még dolgozni. And also choose wisely whom you're surrounded with. Nagyon vigyáznod kell arra, hogy ki az, akivel körülveszed magad. Make sure this is people who inspire you. Legyél abban biztos, hogy ezek az emberek inspirálnak téged. And not take your energy away. Nem csak elveszik az energiádat. Because if you want to have a positive mindset, Mert hogyha pozitív gondolkodásmódot szeretnél, creating huge goals, ha nagy célokat szeretnél elérni, you need to have people around you who believe in you. akkor olyan emberekkel körüléd, akik hisznek benned. And I think all the leaders in Diamond should always lead by example and inspire and help each other. És azt gondolom, hogy a gyémántok, illetve a vezetők mindig kell, hogy példával vezessenek, illetve ugye előjárjanak az utukon. We don't have to be in one downline for this. Nem kell, hogy mi egy vonalba legyünk ehhez. We are in the Forever family. Mi a Forever családban And we vagyunk. can always help each other. Mindig tudunk egymásnak segíteni. This is thinking bigger. Ez az, amikor nagyobban gondolkodik az ember. And also creating a new why. És illetve elindítani egy új célt az I életedben. said before, money is not a driving force for a long time. Ahogyan mondtam, hosszú távon a pénz az nem tudja az embert vezetni. So again, my forever brother, Kim, Szóval a Forever tesóm, a Kim Madsen, I call him my forever brother because we have the same sponsor and no parents. azért hívom Forever tesónak, mert ugye ugyanaz a szponzorunk, de nem szüleink. Our sponsor died A mi szponzorunk sajnos when we meghalt, started. amikor mi elkezdtük ezt az So we are üzletet. taking care of each other since 20 years. Szóval az elmúlt 20 évben támogatjuk egymást We are not in folyamatosan. one team. Nem egy csoportban vagyunk, Still we are supporting each other. és még ennek ellenére is támogatjuk egymás munkáját. And Kim showed me a new way how to give back. A Kim megmutatta nekem azt, hogy hogyan jöjjek vissza. And I just want to show you this video. Meg szeretném nektek ezt a videót mutatni. They brought hope. They have made people from zero to heroes. So we are soon expecting heroes from this slum. This is one of the biggest slums in Uganda. Help Africa is an organization that is helping underprivileged children to get a better life and to have a secure future by taking them back to school. My name is Mwenye David, the head teacher of Kauku Parents School. Help Africa is having 86 children in Kauku Parents School. Kauku Parents is a boarding school, and all children who are being sponsored by Help Africa, they stay here at school. In fact, we are very, very happy with Help Africa because they are able
to fulfill all the school requirements. All the staff members, they act like parents. So to come here in this wonderful paradise here, they get a box of personal belongings. Maybe they have not even at all had personal belongings before. They hardly have clothes or shoes to wear. And then they're here with new shoes, with new uniforms, and with the box, with the key, they have something they own. They want to become lawyers, they want to become teachers, they want to become nurses, because they know now the rest of the things have been what? Provided. They don't think about food again. We are very proud of partnering with you. I can say on behalf of Help Africa that we will have a relationship forever. Thank you. Köszönöm szépen. These kids have nothing, Ezeknek a gyerekeknek nincs semmiük, but they are smiling. de mosolyognak, They are happy. boldogok. And in the Western Europe world, people have everything, És Nyugat-Európában az embereknek and they are mindenük megvan, complaining. és ők panaszkodnak. Something is wrong here. Valami nincs rendben itt. So why don't we use our forever business Szóval miért nem használjuk a mi forever üzletünket to help underprivileged children ahhoz, hogy segítsünk ilyen at hátrányos least helyzetű to go to gyerekeken, school az, hogy iskolába menjenek, and have 2 meals per day? illetve kétszer tudjanak étkezni naponta. And then we can make the world a better place. És akkor tudjuk a világot egy jobb helyé varázsolni. In the spirit of Rex, A Rexnek a szellemében. because this is what he teaches us. Mert ez az, amit tanít nekünk. Always reaching out for the one who cannot help themselves. Mindig segíteni azoknak, akik nem tudnak önmagukon segíteni. And it's the only business I know where we can really do that. És én azt gondolom, hogy ez az egyetlen üzlet, ahol ezt So valójában it's in tudjuk our csinálni. hands. Szóval a mi kezünkben van. And just see this. Actually, in that year where I almost didn't do that chairman bonus level 2, Ebben az évben, amikor majd, hogy nem csináltam meg a 2-es szintű Chairman's bónuszt, I put all this bonus to Help Africa. az egész bónuszomat visszaadtam It a was Help not about that Afrikának. money. Nem a pénzről szólt, It was about being a good leader for my team hanem arról szólt, hogy a csapatomnak jó vezetője legyek, and turning bad circumstances into positive energy. és az, hogy a rossz szituációkat egy pozitív energiával And váltsam out át. of the most difficult situations, something good is coming out. A legrosszabb pillanatokból mindig a legjobbak jönnek ki. I believe in that. Én abszolút hiszem ezt. Some call it karma. Valaki karmának hívja. So this girl found me. Szóval ez a lány megtalált engem. Her name is Sarah. Sarának hívják, She's now 11. 11 éves, And when we found her, és amikor én megtaláltam őt, really bad things have happened to her in her life. nagyon rossz dolgok történtek az életében, And Kim Madsen said to me, she will not only have a future through you, you also will have a change. azt mondta Kim Madsen, hogy ennek a gyereknek nem csupán a jövőjét fogod felépíteni, hanem te is meg fogsz változni. She will do so much to you. Nagyon sok mindent fog adni neked. And I did not understand that in the first moment. Először nem értettem, hogy miről beszél, But after I went to Uganda first time in October majd miután elmentem Ugandába 2017, 2017-ben, I understood what he meant. megértettem, hogy mit mondott. I am her hope, Én vagyok a reménye, and she's my hope. és ő meg az én reményem. And it's just an amazing relationship. Ez egy csodálatos kapcsolat. She can smile again. Újra tud mosolyogni, She goes to school now. iskolába jár, She has new friends. új barátai vannak, Look at her face now. és nézd az arcát most. This smile she has all the time. Ez a mosoly van az arcán mindig. When we met her, she was just looking on the floor. Amikor találkoztam vele, mindig csak a földet She nézte. could not look in our eyes Nem tudott az emberek szemébe nézni, because she felt worthless. mert nem éreztem, semminek éreztem Now magát. she feels she's someone Most úgy érzi, hogy ő már valaki. just by that little help.
csak úgy, hogy egy picit segítettünk. And since that, it has given me so much back, És azóta rengeteg dolgot kaptam én is which vissza, has nothing to do with money. és eznek semmi köze nincs a pénzhez. So I was not fortunate enough to have own children, Szóval sajnos nekem nem lett egy saját gyerekem, but now I have Sarah. de most már van egy szarám. And not just Sarah, also her mom. Nem csak Szara, hanem az anyukája is. She couldn't help the family before. Sajnos, hogy nem tudta a családot támogatni ezelőtt. And now I helped her to have a small entrepreneurship. Most segítettem neki abban, hogy legyen egy kis üzlete. She's now selling charcoal to other women, Szenet árul másoknak, and her children don't have to beg anymore. és a gyermekeknek nem kell, hogy koldusok legyenek ezek She can után, buy them food, és tudja őket etetni. and she's very proud on herself now. És ő most nagyon büszke már magára. This is what all comes back to us. És ez, ami minden visszajön hozzánk. And I was visiting that school, this Kavuki parenting school with Kim. Én a Kimmel meglátogattam ezt az iskolát. There are now almost 300 children we took out of the slum and which are in the school now. Több mint 300 gyereket hoztunk ki a slumból, akik ma már iskolában vannak. And look what they get taught, what they get trained in school. És nézd azt, hogy hogyan vannak tanítva ők az iskolában. Having a small entrepreneurship to make Uganda great. Egy pici vállalkozásra indítottam neki, és Uganda ismét nagyszerű lehet. So while they're in school, they're learning entrepreneurship. Szóval miért vannak ők iskolában, és a vállalkozásról tanulnak? That's quite an amazing school. Én azt gondolom, hogy ez csodálatos iskola, hogy ezt So you tanulják. can expect that this is the future of this country. Szóval most már tudod, hogy Ugandának valójában mi a jövője. By helping these children to get education, Segítve ezeket a gyerekeket, hogy műveltek legyenek, they will have different people who can help their country és later. akkor különböző emberek tudják az országot segíteni. And of course, I couldn't hold myself back and talk to my friends and take them with me to Uganda. És persze nem tudtam megállni, hogy ne beszéljek az emberekhez, barátaimhoz, és elvittem őket Ugandába. And this is Sandra, És ő Sandra, who now has a little Irene akinek ugyanúgy van egy örökbefogadott kislánya, as her sponsored daughter. és ő a szponzorált lánya valójában. And these two are big friends now. És ők már nagyon jó barátok, They even did not know each other before. és ők nem is ismerik egymást ezelőtt. Happy smiles Boldog mosoly from the children who had not even to eat before. a gyerektől, aki azelőtt nem is tudta, hogy hogyan fog táplálkozni. And this is in the spirit of Rex. És ez valójában a Rexnek a szelleme. Help as many people as we can, Segíts annyi embernek, amennyinek csak tudsz. not just with money, Nem csak pénzzel, also with love, szeretettel, giving hope and respect. reményt és tiszteletet adni az So embereknek. they feel they are someone. Szóval ők is úgy érzik, hogy valakik ők is. So I've been in that slum now several times. Már többször voltam ebben a slumban. It's the poorest slum in Uganda, Ugandában ez a legszegényebb környék, but nobody is on medicine for feeling bad or de senkinek, how you call all these diseases. They Okay. don't know about it. senki sem szent gyógyszereket, csak azért, mert megbetegedjenek, nem They're just ismerik. happy with that how they are. Annak örülnek, ahogyan élnek. And I think we can learn a lot from them. És azt gondolom, hogy ezektől az embertől rengeteget tudunk Being tanulni. happy with the small things also. Az, hogy apró pici dolgoknak örülni tudunk. Even they are Christian, they never thought what is Christmas or Santa Claus. Szegények azt se tudták, hogy mi valójában a karácsony. So first time they saw a Christmas tree Először láttak and Santa karácsonyfát, Claus, és akkor először láttak and télapót, there was just a joy to watch them. és akkor csak egy öröm volt nézni őket. And actually I want to mention that also Victor and Susanna have now a little Gloria. They got sponsored by Victor and Susanna. Nekünk is van egy kislányunk, bocsánat, így mondom inkább, a Glória, akinek mi is támogatjuk az életét. I believe a real friend encourages you and sees the potential in you. Hiszem azt, hogy az igazi barátok azok folyamatosan segítenek és látják benned a potenciált, Like Kim saw it in me, ahogyan Kim bennem látta, and he said, "You will be a good mother now for Sarah."
És azt mondta, hogy most már egy jó anyja leszel a Szara számára. I cannot thank him enough for that. Ezért nem tudok eleget megköszönni neki. And I also believe a real friend lifts you up És hiszek abban is, hogy az igazi barátok megemelnek téged, and helps you to grow. és segítenek a növekedésedben. The others are not real friends. A többiek azok nem igazi barátok akkor. So check out who is the 5 people around you if they really want to lift you up and help you to grow. Szóval nézd meg, hogy ki az az 5 ember, aki körülötted van, és valójában megemel téged. A real friends open your eyes for new possibilities. A jó barátok azok kinyitják a szemedet az új potenciálra. And the real friend is there for you when you need help. A valós barátok ott vannak, amikor segítségre van szükséged. So thank you, Kim Madsen, my friend. Köszönöm, Kim Madsen barátom. Thank you, Jane Leach, my friend. Köszönöm, Jane Leach. Thank you, Miklos, my friend. Köszönöm, Miklós. Since more than 20 years, he's the one who taught me and my team German bonus, and he's just a master with that. So many times he was in Germany. Ő volt az, aki megtanította a csapatomnak a Champions bónuszt, és rengetegszer volt nálam Németországban. And for my new online business, thank you, Victor and Susanna. We are all not in one downline or upline, but we are all in Forever family. Ahogyan látjátok, semmi közünk nincs egymáshoz, viszont egy családban vagyunk, a Forever családban. But still we are helping each other. De folyamatosan támogatjuk, segítjük egymást. And this is how we all can grow together. És így tudunk együtt nőni valójában. I believe together we can change the world. Thank you very much. Én hiszem azt, hogy együtt meg tudjuk változtatni a világot. Köszönöm szépen.